A műsor támogatója a Szentkirályi Ásványvíz. Földünk édes vízkészleteinek 80%-a örök hó és jég formájában létezik, és életet ad meg annyi ember számára. A Himalája gleccserei táplálják Ázsia nagy folyóit, amelyek Kína, India hatalmas népességének édes és ivóvízkészletéről gondoskodnak. Hasonlóan az Andok jégfolyamai szolgáltatják az ivó- és öntözővizet Bolívia, Peru és Ecuador lakosságának. Ahhoz, hogy megolvadjanak az Andok és a Himalája gleccserei, elég, ha a Föld átlag hőmérséklete 4 Celsius-okkal megemelkedik a globális felmelegedés következtében. Mi lesz, ha elolvadnak ezek az aranytartalékok? Sok millió ember marad iható édes víz nélkül. Se ízed nincs, se színed, se zamatod. Nem lehet meghatározni téged. Megízlelnek, anélkül, hogy megismernének. Nem szükséges vagy az életben, maga az élet vagy. Minden víz szeretne egy kicsit szentkirályi lenni.